A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Köszöntöm a Fehérvár Televízió valamennyi nézőjét, ez itt a Köztér Extra, és ahogyan már megszokhatták az elmúlt napokban, folyamatosan bemutatjuk önöknek a Székesfehérvári képviselőtestület tagjait. Mai vendégem Fazakas Attila, a Jobbik önkormányzati képviselője, és az ellenzéki frakció vezetője. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást, és tisztelettel köszöntöm a nézőket. Mondhatjuk azt, hogy egy nem igazán egyszerű időszakon vagyunk túl, viszont hogyha visszatekintünk itt az elmúlt évekre, akkor mondhatjuk azt, hogy volt egy világjárvány, egy Covid, amire azért senki nem volt felkészülve, aztán amikor már úgy gondoltuk, hogy ezen túllendülhetünk, akkor pedig jött egy háború. Ez milyen kihívásokat tartogatott a képviselőtestületnek? Hogy látja ezt, képviselő úr? Köszönöm szépen a lehetőséget, hogy nyilatkozhatok ezzel kapcsolatban is. Igazából valahogy így fogalmazódott meg, hogy a stabilitás az első számú szempont. Itt viszont nekem reflektálnom kell arra, hogy ez a stabilitás nekünk sokba került, hiszen rengeteg intézményt be kellett zárni, belettek zárva, és amelyek meg nyitva maradtak, azok igazából azzal foglalkoztak, hogy a csökkentett hőmérsékletet méregették folyamatosan. Én itt egy példával hadd szolgáljak, mondjuk a könyvtárnál a 18 fokos hőmérséklet az eléggé kevés, és valójában itt mindent háborúra, meg inflációra, meg gázára szoktak fogni, ez azért nem így van. Én az elmúlt közgyűlésen is elmondtam azt, hogy én pont abban az időszakban, amikor polgármester úr egy személyben több intézményt bezárt több hónapra, akkor én pont Kolozsváron jártam a kolozsvári városvezetésnél, és ott arról lettem ezzel kapcsolatban tájékoztatva, hogy ők igazából a hajnali diszkivilágítással spórolnak, és minden intézményük nyitva maradt. Tehát innentől kezdve ez is rávilágít arra, hogy valójában a kormánynak a rossz gazdasági politikája vezetett erre részben, részben pedig a gázár. Nyilván az önkormányzatok azért más feladatot látnak el, vannak más feladataik is. Azért azt mondhatjuk, hogy ezt az elmúlt időszakot a válságmenedzsment jellemezte? Hát abszolút, abszolút, és itt igazából a szűkös keretek között kellett működni, és gondolom, hogy a városvezetés ennek függvényében döntött, ahogy döntött, de azért ennek volt fájdalmas oldala is. Mi volt az, ami meghatározó volt az ön számára ebben az időszakban? Ugye említette ezt a kolozsvári látogatást is, de biztos voltak még ilyen meghatározó pillanatok. Én a Kárpát-medencében viszonylag sokat járok, és innentől kezdve rengeteg olyan példával rendelkezem, ami tehát főleg annak függvényében járok, hogy tapasztalatot szerezek, és lássam, hogy csinálnak ők valamit jobban, mint mi, és azt próbáljam átemelni Fehérvár szempontjából, és én ezt tartottam kifejezetten érdekesnek, hogy ő náluk jóval kisebb hatásai voltak ugyanannak a háborúnak, vagy ugyanannak a gázárnak, mint számunkra. A stabilitást ön is említette, azért mondhatjuk azt, hogy ezt a stabilitást sikerült megőrizni, ezt hogyan látja? Hát megőriztük, csak ennek, ahogy az előbb mondtam, ára volt, tehát kifejezetten látszott, hogy intézmények, hát például a színházat be kellett zárni, mi szerintem egy fájdalmas pont egy város életében. Ugyanakkor voltak olyan megoldások, amiket éppen ez a válsághelyzet szült. Például, ugye, ha már a színházat említette, ugye beköltözött a Városháza dísztermébe, és hát számos ilyen példát tudnánk hozni. Mondhatjuk azt azért, hogy ez a válság egyfajta kreatív gondolkodásra is ösztönözte a képviselőtestület tagjait? Hát mindenképpen, mert megoldást kellett találni, és a legkisebb fájdalommal kellett ezt megoldani. De ugyanúgy a Covid időszakban is, ahogy tapasztalhattuk, az otthonról történő munka és előrelépett, és a mai napig is használják. Szerencsére mondjuk az otthoni oktatás az megszűnt. Gondolom, hogy szülőként ezt önök is értékelték. Melyik az a terület, amit prioritásként kezel? Hú, ez egy jó fogas kérdés, mert igazából egyet kiemelni nem szeretnék. Viszont, több is van nyilván. Persze, tehát hogy nagyon szeretném azt, hogy Fehérváron mondjuk a közlekedési káoszt valamilyen szinten rendezzük, mert komoly problémák vannak az oktatásban. Látjuk az intézményeinknél, hogy milyen,
milyen jellegű problémák vannak, milyen jellegű problémák vannak az gyerekétkeztetésben, de beszélhetnénk számos olyan területről, ami nagyon fontos. Fontos lenne mondjuk, hogy a KKV szektorban szereplő kis- és középvállalkozók, fehérvári vállalkozók ne adónövelést kapjanak a városvezetéstől. Fontos lenne az, hogy zöldítsünk minél nagyobb mértékben, és hogy tényleg lépjünk elő, és 21. századi városként legyünk jelen a történelemben jelenleg. Azért vannak ezek között olyan dolgok is, amik mondjuk megvalósultak, hogyha például a Fehérvár zöld tüdejére gondolunk, akkor azért ez egy Tehát vannak előrelépések természetesen, viszont nagyobb elánnal, és megint Kárpát-medencei példákat tudnék hozni, hogy hol mit csináltak másként, de reméljük, hogy ebben is felzárkozunk. Illetve még egy területet ki szeretnék említeni, ami szívügyem, ez a külhoni magyar kapcsolatok erősítése, ebben én nagyon sok mindent látok, nagyon sok fantáziát látok, és ebben is szeretném, hogyha előrelépne Fehérvár. Hol tart most, hogyha már említette, ez a kapcsolatfelvétel, és milyen előlépési lehetőségeket lát ebben a külhoni magyarság ügyében? Én rengeteg olyan példát látok, ahol Európai Uniós pályázatokat sikerült elnyerniük ezeknek a városoknak, és olyan megoldásokkal, olyan akár okos megoldásokkal rukkoltak elő, hogy ámulok és bámulok, és szeretném, hogyha Fehérvár is közéjük tartoznak, de van temesvári példa, kassai példa, kolozsvári példa, de az idő szűke miatt azt most nem fejteném ki bővebben. Ezek ilyen közös pályázatok? Nem, ezek városoknak illetve a kormányzat által előírt Európai Uniós pályázatok. Megvalósuló akár parkoló rendszerek, akár körforgalmak, akár közösségi közlekedési fejlesztések, tehát nagyon jó ötletek vannak. A közlekedést is említette, mint prioritás. Ott mi az, amit mondjuk fontos és megoldandó feladatnak tartanak? Szerintem óriási előrelépést kellene tenni a közösségi közlekedésbe. Sajnos évek alatt a rossz közlekedési rendszerünk miatt és a rossz közösségi közlekedés miatt rengetegen átpártoltak gépjárműbe, és sokkal nehezebb őket visszacsábítani, hogy buszozzanak. Éppen ezért óriási előrelépés kell ezen a területen, az természetesen forrás kérdése, hogy ezt miként tudjuk megvalósítani, valamint a parkolással kapcsolatban kell totálisan előrelépni. Itt elég, hogyha az ember egy lakótelepre elmegy, és délután 4 óra után jóformán háborúznak az emberek ugyanazért az egy helyért. A közösségi közlekedésben mondjuk például a diákbérlet, ugye az egyfajta előrelépést jelentett? Természetesen, ez több város is alkalmazta, és mindannyian, akik alkalmazták, itt van egy fontos előrelépés, tehát már ezzel is előbbre léptünk, úgyhogy ez üdvözölendő. Ugye ezt a beszélgetésünk elején említettem, hogy az ellenzéki frakció vezetőjeként is tevékenykedik, de ettől függetlenül nyilván lát el még feladatokat a képviselőtestületben, melyek az önhöz tartozó területek? Frakcióvezetőként a frakciót jelenleg irányítom, ott tudni kell, hogy mi a ciklus elején megállapodtunk abban, hogy ezt körforgásba tesszük, most hozzám került ez a feladat, ez egy nagyon hálás feladat is egyben azért, mert én egyeztetek a képviselőkkel, a külsős bizottsági tagokkal, a külsős civilekkel, és ezt egybe gyúrva próbálunk a közgyűlésen előterjesztésekkel előrukkolni. Ez lenne az egyik feladat, a másik feladat viszont maga a közgyűlési, ahol közmű szolgáltatásokért felelős tanácsnok is vagyok. Itt viszont látom azokat a negatív folyamatokat, amelyek sajnos elindultak a városba. Ennek az egyik része mondjuk a vízi közmű eladás, amit szerintem ez egy óriási hiba, hogy a fideszes többség ezt megszavazta, de ugyanúgy említhetném mondjuk a városi piacnak az eladását, amit én szintén nem tartok jónak, és megint az önkormányzatnak a visszavonulása tapasztalható mondjuk a szemétszállítás területén is, ahol egy állami átszervezés miatt koncesszióba kiadták 35 évre egy magyar cégnek az egész szemétszállítást. Tehát vannak olyan területek sajnos, ahonnan az önkormányzat kezd visszavonulni, és ez nem jó irány. Említette a frakcióvezetői feladatát is, és azt is, hogy ugye ezt most vette át, ezt a stafétát, és mondhatjuk azt, hogy ez is egy ilyen kihívásokkal teli időszak, hiszen gondolom ön sem számolt azzal, hogy a 4 fős frakcióban majd 2 új képviselőtársa is kell együtt dolgozni, és mondhatni, bevezetni őket a közélet rejtelmeibe, hogyha fogalmazhatok így. Igen, van 2 új frakciótársunk, mivel az egyik régi frakciótársunk kilépett a közéletből a munkahelyi elfoglaltságai miatt, a másik frakciótársunk Földi Juditő pedig országgyűlési képviselő lett,
ezáltal helyette is egy új képviselő jött be, viszont fontos azt megállapítani, hogy nekik azért van külsős bizottsági tapasztalatuk is, tehát hogy nem nulláról kezdik, természetesen segítünk nekik, és egységben fogjuk képviselni a fehérvári érdekeket. És itt, hogyha már frakcióról beszélünk, szerintem érdemes azt is megemlíteni, hogy azért sokféle irányból érkezünk ebbe a frakcióba, viszont azáltal, hogy többféle irány van, többféle elgondolás van, ez a sokszínűség szerintem a javunkra válik. Mondhatjuk akkor azt, hogy jó az együttműködés önök között? Igen, jó az együttműködés, és az a fontos egyébként, hogy bárhonnan is jöttünk, meg bármilyen életfelfogásunk is van bizonyos kérdésekről, egy a lényeg az, hogy Fehérvárt és a fehérváriakat szolgáljuk. Együtt dolgoznak még egyébként az országgyűlési képviselővel? Természetesen együtt dolgozunk, és ez meg is látszik az országgyűlési képviselőnek is a munkájában, hiszen a felszólalásaiban általában fehérvári témák jönnek elő. Ugye elfogadták a költségvetést még itt az év elején, az egyik közgyűlésen. Akkor is röviden beszélgettünk már erről, de összességében ön milyennek ítéli ezt a költségvetést, ami 2023-ban majd meghatározza a város életét? A költségvetés, illetve a zárszámadásra szóló vita az mindig is egy ilyen félig-meddig parázs vita, ezzel nincs is semmi gond, mert ez egy politikai testület, mindenki elmondhatja a gondolatait, vagy az észrevételeit, javaslatait. Itt én a legnagyobb kihívásnak, vagy a legnagyobb, talán legnagyobb problémának azt látom, hogy 2022-höz hasonlóan, illetve az előző évekhez is hasonlóan, a polgármester úr februárban beterjeszt egy főösszeget, ami egy jelentős, most mondjuk 2022-ben 100 milliárd forint fölötti összegről van szó, és mikor van következő év májusában a zárszámadás, akkor viszont kiderül, hogy ennek valamivel több, mint a fele valósul meg, tehát valójában úgy tervezik a költségvetést, hogy szerintem már a beterjesztéskor tudják, hogy ez nem fog megvalósulni, ezt én nem tartom korrektnek. A költségvetéssel kapcsolatban pedig nagyon fontos lenne az, hogy ne pár nappal korábban kapja meg mondjuk az ellenzéki frakció azt a vaskos anyagot, amit tartalmaz a költségvetést, illetve a mellékleteit, hanem már a folyamatába vonjanak be, mert szerintem, tehát itt fehérvári ügyekről van szó, és teljesen mindegy, hogy az életben valaki, mit tudom, kormánypárti vagy ellenzéki Fehérváron, a költségvetés mindenképpen fog rá hatni, tehát éppen ezért én egy nagyobb nyitottságot szeretnék kérni. Hogyha máshova tenni a hangsúlyokat ebben a költségvetésben, akkor mik lennének azok a területek, amik prioritást élveznének? Hát mindenképpen máshova tenném a hangsúlyokat, egyértelmű, tehát hogy egészségügyre, oktatásra nagyon fontos lenne mondjuk a végre egy bérlakás programot elindítani, tehát itt számos olyan terület van, ahova kellett volna eddig is több pénzt, több forrást alokálni, szemben a presztízs beruházásokkal, vagy hogyha már országos forrásokra tudtunk pályázni, akkor vagy tudtunk jelentkezni, akkor viszont azt erősíteni, mert az a nagyon nagy probléma, hogyha megnézzük az oktatási intézményeinket, azért vannak komoly problémák, akár említettem a saját gyerekeimnek az iskoláját is. Probléma van mondjuk a közétkeztetésben, a gyerekeknek az étkeztetésben, probléma van mondjuk a házi orvosi rendszerben, ezzel kapcsolatban adtunk is be egy javaslatot, hogy ezt próbáljuk egy picit korrigálni. Mi volt ennek a javaslatnak a lényege? A javaslatnak a lényege az, hogy látjuk, hogy most már utóbbi közgyűléseken, nem mondom, hogy mindegyiken, de eléggé sok közgyűlésen bejön az, hogy házi orvosok kiöregednek, nyugdíjasok lesznek, és igazából befejezik a praxist, úgymond befejezik a munkájukat, és nincs utánpótlás. És mi azt szeretnénk elérni, hogy próbáljunk olyan hallgatókat, orvostanhallgatókat megszerezni a város részére, akik be tudják pótolni ezeket a helyeket, és tovább tudják vinni a házi orvosi praxist, illetve a gyerekorvosi praxist is, mert ott is azért vannak problémák. És visszatérve a prioritásokra, nagyon fontos lenne a bérlakásprogram, ezt 13 éve én magam várom, de sajnos még nem látom a végét. Nagyon fontos, hogy a fiataljaink felnőnek, és jóformán nem tudnak egy önálló lakásba költözni, csak albérletet tudnak kibérelni, és innentől kezdve Budapestnek a közelsége, illetve Nyugat-Európa számukra egy nyitott kapu, és nagyon sok fiatalt így veszít el Fehérvár, ami szerintem egy nagyon nagy probléma.
Akkor mondhatjuk, hogy ezek is az elkövetkező időszak fontos feladatai közé tartoznak? Feltétlenül meg szeretnénk azt mutatni, hogy van egy alternatíva, van nyitottság, és igazából az előzőekben is említettem a költségvetésnek a szerkezetét, vagy a tárgyalását, hogy mi jóformán kész anyagot kapunk, és nem vonnak be minket a folyamatokba. Innentől kezdve nehéz együttműködésről beszélni, tehát ez nagyon fontos lenne, és tényleg, hogy nem kormánypárti, meg nem ellenzéki problémák vannak Fehérvárnak, hanem fehérváriak. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én köszönöm a lehetőséget. Nézőinknek pedig köszönöm a figyelmüket, ezt a Köztér Extrát látták itt a Fehérvár Televízióban. A műsorunkat, illetve a korábbi adásokat is visszanézhetik a Fehérvár Televízió YouTube csatornáján. Köszönöm, hogy itt voltak velünk, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.